Januárban és februárban is Radóczy Mária iparművész lett a hónap művésze. A Városházán elhelyezett üvegvitrínben számos tűzzománc képét tekinthetik meg a belépő látogatók. Ezeknek az alkotásoknak némelyikét több hónapig festette, karcolta és égette a művésznő. Radóczy Mária gyermekkori elevenségének és csintevésének köszönheti, hogy a sors erre a művészi pályára sodorta. Gyerekkoromban eltört a kezem, és azt mondta a műtős doktor bácsi, hogy csak akkor lesz jó mozgású az ujjam, hogyha állandóan rajzoltatnak. Ezt nagyon komolyan vették a szüleim, úgyhogy azóta bár a forradás meglátszik, de semmi más jelét nem látom, hogy károsodott volna a kezem. És én akkor elkezdtem, szinte azt mondhatnám, órabérben rajzolni. Az első művészeti tevékenységem tulajdonképpen batikolással kezdődött. Nagykörösön jártam gimnáziumban, és a kollégiumi nevelőnök egyike megtanította a csapatot batikolni. Ez egy ilyen gyertyás festésű textília, amivel aztán én elindultam kiállításokon. És a legnagyobb meglepetésemre állandóan kaptam külön díjakat, aztán fődíjakat is. És a főiskolán, a Szegedi Tanárképző Főiskolára kerülve szintén folytattam ezt a kiállításos, rajzolásos, batikolásos tevékenységemet, és úgy nagyon örültem, hogy az ösztöndíjam mellé nyertem egy kis költőpénzt. A batikolástól hogy vezetett az út a zománcozásig? Elcsábultam, méghozzá Zebegényben, mert megláttam a zománcozó szakos fiatalokat, és megbűvölten lestem, amint az üvegmáz, kivéve a szekrényből, tehát az égető kemencéből előjött. Ez egy olyan folyamat volt számomra, minthogyha egy varázslást néztem volna végig. Kivették a lángoló vaslemezeket a fiatalok, és körébe gúgoltak, és lesték, ahogyan hűl ki a vaslemez, és jöttek elő a csodálatos színek. Milyen motívumokat szeret alkalmazni? Nem tudom tagadni, hogy grafikusként végeztem. Tulajdonképpen, amit ceruzával, szénnel rajzoltam, ugyanazt kihegyezett varrótűvel csinálom a zománclemezem. Tehát én rajzolok. A szociális tevékenység hogy kötődik az ön életéhez? Mondhatnám, hogy mielőtt nyugdíjba mentem, előtte való években kínálkozott az a lehetőség, hogy életemben először ne óvodásokkal, ne középiskolásokkal, ne általános iskolásokkal, ne főiskolásokkal, hanem öregnénikkel, bácsikkal foglalkozzam, és annyi szeretetet kaptam tőlük, hogy még ha nem is csodálatosan művészi dolgokat készítettek, de én nagyon szerettem oda járni. Milyen folyamata van egy tűzzománckép elkészítésének? Ha gyakorlatban is megmutathatnám, az úgy egyszerűbb lenne, mint hogy itt állok, úgyhogy ha szabad, kiveszem a legnyersebb vörösrézlemezt, és megmutatnám, hogy hogyan, milyen folyamat után jutok el odáig, hogy elkészüljön egy kép. Ez az alapja a tűzzománcaimnak, egy egyszerű formára levágott vörösrézlemez. Smirgli papírral az összes részecskét, zsírfoltot, ugye, ami nyomot hagyott a megmunkálással kapcsán, mindentől le kell sikálni. Tehát egyszerűen le kell dörzsölni azt a fajta nem látható zsírt, olajat, revét, ami ezen képződött. A nagyon fontos dolognak tartom szakmailag, amit nagyon kevés tűzzománcos kollégám csinál, hogy nem csak azt az oldalát smirglizem le és dolgozom meg, amire a festékeket rakom, hanem a másik oldalát is. És amikor megkérdezem a tanoncaimtól, akiket tanítottam a nádasdi iskolában, tűzzománc szakosokat, hogy hány oldalát kell megsikálni egy ilyen rézlemeznek, akkor mindenki azt mondta, hogy 2. De én felhívtam a figyelmet, hogy egy ilyen lemeznek bizony 6 oldala van, mert ez a vékony 1-2 milliméter is számít, tehát ha itt elkezdődik a korrodeolás, akkor tulajdonképpen egy idő után lemegy a
a szép máz is, tehát alá megy a rozsda. Úgyhogy mind a 6 oldalát meg kell dolgozni. És utána egy alapmázzal bevonni, ez egy ilyen iszapos festéknek látszó valami, és hát azt már, amikor megszáradt, egy ilyen színt kapok. És mivel nem tudom, hogy milyen sérülés éri a fakeretet, amiben berakom a tűzzománcokat, mert ugye arra ráírom a nevemet, éppen ezért mindegyik tűzzománcomat úgy kezdem, hogy szép nagy betűkkel belekarcolom a nevemet, és kiégetem. Tehát bármi baja lesz a keretnek, a zománcon rajta lesz, hogy ki csinálta. A hátulján ugyan, de rajta lesz. És akkor erre a mázra kenem egyenként föl a festékeket, majd égetem is. Van olyan, amelyiket külön használok, de van, amelyiket folyatom, van, amelyiket teljesen külön égetem rá, de van olyan is, hogy amit erre a részére rakok, vagy azon dolgozgatok a másik részén, azt büntetlenül egyszerre rá lehet égetni. De egy-egy kép elkészülése, az körülbelül egy 16-18-20 égetés. Az égetés időtartama mindössze 1,5 perc, ez alatt az idő alatt az üvegmáz gyönyörű fényes mázzá alakul a kemencében, de amíg eljutok egyik égetéstől a másikig, nagyon-nagyon hosszú hetek telnek el. Tudom, ez most úgy kimondva furcsa, de több ideig nézem a lemezt, mint amennyi ideig elkészül a kemencében.